Finta Csabának hívnak, és annak az irodának vagyok a vezetője, mindkettőnek hívják, ami az építészetért és a belső építészet egységért felelt ebben a házban. A projektről általánosan az, hogy elképesztően bírom, de nagyon bírom. Budapest alattunk erdő, közvetlen az erdő itt felettünk, és a város határában vagyunk, ahol a nyüzsgés és ahol a csend találkozik, és ez a helyszíne, ezt a telket találta megrendelőm, és amikor eljöttünk, azt mondtam, wow, ez tök jó. És aminek nagyon örülök, hogy olyan megbízást kaptunk, amit nagyon szeretek, hogy az építészetet és a belső építészetet egy csapatra bízva, annak a komplexitását keresve bízott meg bennünket. És azt gondolom, itt a kollégáimat biztos, hogy meg kell említsem. Glavanovics Orsi építész kollega, Kenyeres Laci segített szintén még építészetben, és Ács Anna kolléganő volt a belső építészet, és ez a csapat állt így össze, hogy ezeket a terveket elkészítse. Az, hogy itt vagy valahol a nyüzsgés és a csendnek a határán, és az, hogy ez egy lejtős telek, az hozta magával, hogy mindenképpen szerettünk volna fordulni az élet felé, tehát ahol a nyüzsgés van, Budapest, elképesztő a panoráma. Igen ám, de ez a panoráma egy helyen talán a legjobb. Biztos, hogy már ez egy adottság volt, hogy akkor a nappalit, az életteret hova tegyük. Aztán a teleknek a hátsó része, ahol a nap már gyorsabban van sötét a hátsó részen, adta magával, hogy itt ennek az egésznek az orientációja az lesz, hogy van egy éles választóvonal, nézünk Budapest felé, és van egy nagy nyitott egybetér, ami az élettér, és van egy intim rész, ahol pedig már elcsendesedsz, és az intim részek vannak, alszol, dolgozol, elcsendesedsz. Ez az alapgondolat, ez így nagyon gyorsan megszületett, és nagyon gyorsan ezt így le tudtuk tenni, hogy figyelj, nézd, itt vannak az életterek, itt vannak a csendes részek. Oké, ezt az elválasztó vonalat meg is erősítettük abban, amit majd láttok, meg is tudjátok majd mutatni, hogy gyakorlatilag ez lett a fő gerince ennek a háznak, és két részre is bontottuk a tetőszerkezet is, nem egyenes, mint általában, hanem gyakorlatilag tiszteleg a városnak, tehát van benne egy gesztus, hogy kinyílik. A másik oldalon ugyanez van, tehát ott meg az erdő felé van egy kis nyitás, és már meg is volt ennek az egésznek az alaptömege. Ez a mozdulat egy elég erős gerinc, innen az intim területek, innen pedig az élettér. És nagyon, nagyon bírom azt, hogy még a belmagasságok is különbözőek, tehát hogy még itt a nagy térben nagy a belmagasság, ott, amikor a háttérre megérkezünk, és elcsendesedünk, és a nagyon süppedős, nagyon mély padlószőnyegre megérkezünk, a járásod is elcsendesedik, tehát, hogy még az is benne van ebbe. Fölmészelsz pár lépcsőt, és ez a bejárat relatíve szűk a nagy terekhez képest, nagyon szűk ez a bejárat, ahol az intim részre megérkezel, gyakorlatilag fejet hajtasz, mint egy erdei kis lakban, tudod, amikor megérkezel, és ebben is van egy ilyen gesztus. A megrendelő kérése a következő volt. Ez, hogy legyen napszaktól, évszaktól független az, hogy ő ezt a Budapest látképet élvezze. Az, hogy használjuk ki azt, hogy fény, lehetőség szerint minél több fény tudjon bejönni, és az, hogy nem utolsó sorban ez egy otthon legyen, amiben jó lenni. Ezek után azt gondolom, hogy ha megvolt az alapötlet, már utána a részletek is ezeket szolgálják. Hogyha megnézitek, akkor az egysíkú kilépés, hogy süllyesztve van a nyilászáró, süllyesztve van az üveg, ugyanazon a síkon érkezel ki. Az, hogy az anyaghasználatban a kint-bentet, tehát az, hogy az első részben, ahol az élettér van, az a lehető legközelebb van a kint és a benthez. A hátsó részen is azt gondolom hogy ott a természetnek a közelsége, tehát minden egyes részlet azt szolgálta, hogy ez a koncepció így létrejöjjön. Moravik Csaba vagyok, a KAF Hungária Kft-t képviselem. A KAF Hungária Kft. Egyedi nyilázárókat tervez, gyárt és kivitelez.
mi nyílászáros nagyon nagy kihívást látunk akkor, amikor nem pusztán két sík közé kell elhelyezni egy nyílászárót. Alapvetően maga az, hogy a mennyezet és a padló eltérő síkban vannak, az már egyfajta kihívást jelent, és ezt tetőzte, hogy tolószerkezetet kellett elhelyeznünk a főhomlokzaton. A tolószerkezetek általában két sík között futnak, és itt egy olyan szituáció volt, hogy kombinálni kellett az oldalsó felületet egy másik felülettel, ahol egy tolószerkezet került elhelyezésre. Ráadásul ez a tolószerkezet nem egy hagyományos szerkezet, ez egy keret nélküli rendszer. A különlegessége, hogy a tok része az rejtetten fut a padlóban, az oldalfalakban és a mennyezetben egyaránt. Az ügyfél külön kérése volt, hogy szintmagas nyílászáró legyen, és itt volt az első kérdés, hogy mennyire tudjuk tiszteletben tartani az építészeti gondolatot, hogy ez a felület mint egy üveghártya szerepeljen, és hol van az a határ, ahol a nyílászárós bele tud szólni, illetve bele kell szólnia, hogy ne csorbítsuk az építészeti gondolatot, úgyhogy itt ez egy nagyon érdekes játék volt. Két alternatívát állítottunk fel a megrendelő részére, hogy függőlegesen osszuk a mezőket, vagy vízszintesen húzzunk egy komolyabb csíkot, és ez a tagolás hogyan szerepel benne az építészeti gondolatba, és ahogy látjátok is, ez a vízszintes erős csík lett a nyerő ebben a szerkezeti konstrukcióban. Én úgy érzem, hogy ez egy jó választás volt, mert maga az épületnek van egy vízszintes húzása, és ez a vízszintes vonal segített megérteni ebben, hogy ez a vízszintes húzás, ez egy építészeti gesztus volt. Amikor ide bejössz, akkor itt könnyű lenni, akkor itt elegáns lenni, akkor itt bejössz és otthon érzed magad. Egyből mindenhez van valami közöd, valami viszonyod, mert olyan könnyű. De az, hogy ez megszülessen, ahhoz hány embernek mennyi munkája, tényleg éveken keresztüli munkája és kitartása, és azt gondolom, hogy a megrendelőnek is a kitartása, hogy nem ragaszkodása, hanem kitartása az mellett, hogy ez jó legyen. Szerintem, ha nem volt 15 helyen ez az épület a telken belül, hogy hol, de ilyenek 8 centivel balra, 12 centivel jobbra, kicsit előre, kicsit hátra, hogy hol lesz az a pont, ahol a legjobban kilátunk. Vagy például az, hogy ez a kandalló itt van, hát szerintem ennek, hogy 8-szor álltunk neki, 8 nemet kaptunk, nem lehet, és mégis itt van. Ezért vagyok talán a leghálásabb, hogy van olyan megrendelőm, és azt gondolom, hogy ez tényleg nekünk ez bizonyos szempontból baromi jó, hogy olyan megrendelő, ha már te ezt lerajzoltad, megcsináltad, kitaláltad, ő ezt szereti, akkor nem mondjunk le azokról a megoldásokról, amiket mindannyian jónak találunk. Bemész a mosdóba, nézd meg a képet, nézd meg a kávégép helyét, nézd meg a kandallót, tehát hogy az utolsó részlet is rendben van. És ezt hiszem, hogy ez a legjobb ebben a házban. Tervezőként, mint a csapatvezetője, pedig azt nagyon szeretem ebben, hogy amit mi a látványterveken ígértünk, és amit mi kitaláltunk, és ezt a vizualitásunkat meg tudtuk mutatni, ez megvalósult. Tökre szeretek idejönni, nagyon jó idejönni. Így van, tök jó, szeretem. Ha hasonlóan érdekes tartalmakat szeretnétek látni, hogy ez a világ benneteket érdekel, akkor iratkozzatok fel a csatornára.